Na szia! Hát az a helyzet, hogy most mi ez, hogy kezdjem a mai napon. Ked van, évfél múlt picivel, így aztán nem is ma, hanem tegnap. Hát elég egyértelmű vált számomra, hogy a születésnapodat, ahogy az enyémet sem, tiédet se fogjuk együtt tölteni. Így aztán úgy voltam vele, hogy akkor így fogok felköszönteni. És hát ha már úgy jött az élet, akkor gyere nézzünk meg valamit. Így együtt. Gyere. Your life is your story. No one else gets to write it, no one else gets to define it. Every choice you make, every risk you take, every dream you chase, it's yours. People will doubt you, judge you, misunderstand you, but it doesn't matter. This is your journey, your fight, your legacy. Own it. New mindset. You can never break me, will me, thrill me. You can never kill me, kill New me, habit. soothe me. 21 days. Everybody do me, kick me, kite me, don't jump like a fight me. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say New is that skills. they don't really 90 care days. about us. New body. 180 days. Tell me what has become of my life. I haven't found any children to love me. New life. 365 days. New you. 1095 days. Success is 1% luck, 2% talent, 20% being a team player, and 77% never giving up. Be honorable. What is it? We have some explanation for that. We have none. Don't worry. Continue your program. Oh boy, it's interesting stuff, and they were fantastic. God! What is that, man? Roger. We know about it. Kicsit olyan improvizatív lett ez a videó. Eddig. Nem igazán tudom, hogy mi miért követi egymást, vagy miért úgy van, ahogy. Gondoltam, bejelentkezem ezen a ponton. Majd itt látszik, hogy mikor vagyunk. Nem tudom, miért készül ez így, de remélem, hogy jól szórakozunk. Menjünk tovább, mindjárt a végére érünk, nyugi.
Szia születésnapos! Hát ez egy érdekes születésnap lett, de minden esetben megpróbálom a legjobbat tényleg kihozni belőle. Így hát a meglepetés az az, hogy a Levi kérte, hogy kapjál virágot, így kapsz. Még nem tudom, hogy hogyan, mindjárt megtudod, de hogy én is. Na miért? Hát ez elég vicces. Azért ezen a részen elég kiizgultam, de igyekeztem. Nagyon boldog születésnapot kívánok. Szép estét! Boldog születésnapod! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napod!